Sziasztok! A mai videóban egy olyan dolgot hoztam nektek, amire már nagyon régóta vágytam, hogy megérkezzen, és kipróbálhassam végre, hogy milyen kávét is készít. Ma le fogjuk tesztelni, hogy az Aeropress milyen, hogyha papírfilter, és milyen, hogyha fémfilterrel készül. Csapó! Vízre, vagy hogyha nincsen. Felsőt kellett cserélnem, mert a fekete nem tetszett, nagyon beleolvadtam a környezetbe. Akinek az Aeropress még újdonság, és nem tudja, hogy is készül, mi is az tulajdonképpen, itt van fenn egy videó, erre klikkeljetek rá, és elmondom az alapokat, amit tudni érdemes róla. Tehát a mai videóban Aeropress fémfilter. Szerintem, hogyha valaki vesz egy Aeropress-t, már önmagában az eszköz elképesztően sokoldalú. Konkrétan világbajnokságot rendeznek abból, hogy megtalálják a legfinomabb lefőzési módot. Tehát tényleg nem mondom, hogy végtelen, biztos van neki vége, de több száz lefőzési mód, és ez még csak maga az Aeropress. Ezen kívül tudsz hozzá vásárolni különféle kiegészítőket, amivel például espresszót vagy cold brew-t tudsz készíteni, tehát elképesztő, amit ez a kicsi eszköz tud. A mai napon, amit fogunk tesztelni, az egy fémfilter. Miért fémfilter? Kezdjük azzal, hogy ha valaki vásárol egy Aeropress-t, már alapból a csomag tartalma egy 350 darabos papírfilter, egy ilyen kis szolid tartóval. Hogyha ez elfogynak, akkor tudsz magadnak vásárolni egy új csomagot, szintén ezzel a 350 darabos mennyiséggel, és tényleg nagyon-nagyon olcsó, tehát ilyen 2000 forint környékén mozog. De akkor miért is használják fémfiltert? Hát először is zöldebbek vagyunk vele, ugyanis ugye nem használunk papírt, viszont azért meg kell védjem az Aeropress-t ebből a szempontból is, mert hát hogyha összehasonlítom például egy 3 személyes Chemex papírfilteréhez, hát egy pár darab kijönne belőle, tehát hogy viszonylag kevés papírt használunk, de ettől függetlenül ezt még jobban tudjuk minimalizálni, hogyha van egy fémfilterünk, csak leöblítjük, elmosogatjuk, és következőleg is fel tudjuk használni. A papír és a fémfilter is tökéletesen ugyanúgy működik, van nekünk egy filter tartónk, tehát papírt használva ugyanúgy belehelyezzük, és aztán lerinzeljük, hogy megszabaduljunk a papír mellékízétől. A fémnél én nem szoktam előrinzelni. Viszont mielőtt kávét főzünk, annyit még azért elmondok, hogy tehát maga ez a fémfiltert sem úgy kell elképzelni, mint egy sima fémből készült filter, mert hogy tehát ugye van nekünk például egy French pressünk, videó itt fent, van egy French pressünk, ami szintén fémfilterrel működik, viszont egy Aeropress filternek jóval finomabb szerkezetűnek kell lenni, ugye azért, hogy a kávé ne csak így simán átmenjen rajta, illetve a forró víz ne csak így simán átmenjen rajta, hanem tényleg valamiféle nyomást kelljen gyakorolni az eszközre, azért, hogy a kávé ugye átpréselődjön. Jöhet a fémfilter. Tehát belehelyezem a filtert, tehát ahogy mondtam, már előzőleg én nem szoktam ezt átmosni, felmelegíteni, de egyébként nyugodtan tehetitek, hogyha szeretnétek. Egy kevés vizet átcsolgatok, csak hogy maga a fém szűrő is felmelegedjen. Töltsér, mehet bele a kávé, jöhet a mérleg és a stopper, és az első 30 grammom. Tehát miért is választanám a metal filtert a papírfilter helyett? Azon kívül, hogyha ugye utaztok, akkor nem kell magatokkal vinni az egész filter csomagot, illetve nem tudtok belőle lényegében kifogyni, hiszen bármennyiszer újra lehet használni. Ezen kívül, hogyha jobban kedvelitek az olajosabb, testesebb kávékat. Tehát amit csinál ez a fémfilter, az az, hogy a kávéban bizony vannak olyan olajok, amiket egy papírfilter jobban meg tud szűrni, mint egy fémfilter. Én egyébként ezért is szeretem jobban a papírfilteres eljárásokat, mint a fémfiltert, viszont ha már arról beszélünk, hogy mit lehet kihozni egy kávéból, akkor például egy ilyen metal filter, egy ilyen fémfilterrel, az Aeropress-szel egy totálisan más kávé élményt tud nektek adni. Ugyanaz az eszköz, csak egy másik filtereljárással. Meg is vagyunk, a kávénk lefőtt. Itt ugye, hogyha takarításról van szó, azért figyeljetek oda, hogy a fémfiltereteket megmentsétek. Ezt leemeljük, a fémfiltert leemeljük róla, vigyázni, mert nagyon forró, és aztán nyomom át az accot, öblítés, és jöhet a következő.
Tehát demonstrálom gyorsan, hogy mit is jelent az, hogy a fémfilter nem képes annyira megszűrni az olajokat, a kávénak a melléktermékeit, mint egy papírfilter. Hoztam egy V60-at, elő van melegítve már nekem itt a papírfilter és minden. Lefőztem fémfilterrel egy Aeropress-t, ezt most át fogom szépen önteni, és megnézzük, hogy az átsorgás után mi az, ami fennmarad magán a filteren, és onnan fogjuk látni, hogy mi a melléktermékünk. Nézzük! Az első fél perc az nagyon gyorsan ment, azóta pedig elképesztően lelassult a csepegés, de már itt is látszik az oldalán, hogy milyen mennyiségű az a melléktermék, amit nem képes megszűrni egy fémfilter, vagy nem szűr meg egy fémfilter, és pár perc után íme a végeredmény. És gondol nekünk az acc? Egyáltalán nem. Minden embernek megvan a maga ízlése, van aki jobban kedveli a testesebb és olajosabb kávékat, annak egy ilyen fémszűrő egy tökéletes választás. Melyiket választanám én? Megmondom őszintén, mind a kettőt. Tehát az a legjobb, hogyha mind a kettő van. A fémfilternek megvan az előnye, hogy többször lehet használni, és ezáltal nem termelek papír hulladékot, nem kell sok papírt magammal vinni, nem tudok belőle kifogyni, és hát igazából magának az eszköznek egy hatalmas előnye a hordozhatóság, ez a metal filter, a fémfilter csak még egy szinttel feljebbre helyezi. A papírfilter pedig azoknak kedvezőbb, akik szeretik, hogyha tisztább ízű a kávé, kevesebb melléktermék van benne. Kommentben írjátok meg, hogy ki az, aki már használt fémfiltert, és mik a tapasztalataitok, tökre kíváncsi vagyok, illetve hogy mit gondoltok, fém vagy papír. Bármelyiket is választjátok, az biztos, hogy egy nagyszerű kávét fog ez az eszköz nekünk főzni. Egészségünkre! Köszönöm szépen, hogy ezt a videómat is megnézted, további kávés tartalmakért ne felejts el feliratkozni, találsz lent a videó alján egy linket, illetve itt vannak fenn további videóim, az egyik egy V60, a másik pedig a kedvencem, az egyik kedvencem a Chemex kávéfőző eszköz. Ha pedig ez a videó tetszett, akkor mindenképpen dobj egy lájkot. Köszönöm, hogy itt voltatok, legközelebb találkozunk, sziasztok!